Az Excel táblában egy kétdimenziós, gyakorlatilag végtelennek tekinthető táblában tárolhatjuk az adatainkat. Ugyanakkor, hogyha ezt adatmodellben tesszük, ráadásul egy relációs adatmodellben, akkor sokkal konzisztensebb adatstruktúrához jutunk. Nem tudunk jó alkalmazást készíteni akkor, hogyha nem készítünk jó adatmodellt, hogyha nem ismerjük azokat a szempontokat, amelyek szükségesek ahhoz, hogy minden adat egy helyen szerepeljen az adatbázisunkban, és csak egyszer szerepeljen az adatbázisunkban. Szeretnék erről röviden beszélni, hogy milyen szempontokat is érdemes figyelembe vennünk az adatmodell tervezése során, melynek eredményeképpen majd létrejönnek azok a táblázatok az adatbázisban, amiben az adatainkat tárolni fogjuk. Az előző két videóban megnéztük, hogy mi is az a low-code, mire használjuk, és elkezdtünk egy alkalmazást fejleszteni egy Excel tábla alapján. Tettem mindezt azért, mert azt gondolom, hogy sokkal jobban be lehet mutatni ennek a low-code fejlesztő eszköznek a használatát, működését egy konkrét példán, egy esettanulmányon keresztül, ami esetünkben egy toborzási alkalmazás fejlesztését jelenti. Tehát az ügyintézőnk egy Excel táblában vezeti a toborzási folyamat során beérkező jelentkezőknek az adatait és az azzal kapcsolatos történéseket. Nézzük meg, hogy meddig jutottunk az előző részben. Itt látható az az Excel tábla, ahol az adatait az ügyintéző vezeti, és aztán a fejlécnek a transzponálásával kigyűjtöttük ide bal oldalra, hogy milyen adatok is keletkeznek a folyamat során. Megállapítottuk, hogy melyik adat kötelező adat, mi az adatnak a típusa, és vajon az adott adatot listaelemként szeretnénk-e kezelni, azaz egy zárt értékkészletnek az elemeinek kiválasztásával szeretnénk annak értéket adni. Tehát például a jelentkező forrása az nem egy szabadszöveges mező lenne, hanem egy listából választható, hogy most LinkedInről érkezett, vagy bármilyen egyéb forrásból a jelentkezés maga. Az egyes táblákat el is neveztük, egyszerű magyar elnevezéssel láttuk el ezeket. Én egy picit most tovább mentem ebben a folyamatban, pontosan azért, hogy beleférjünk ennek a videónak a keretei közé, és kiegészítettem néhány további adattal ezt a táblázatot. Az egyik dolog, hogy a listaelemeknek is adtam táblanevet, hiszen ezeket az értékkészleteket valahol majd tárolnunk kell, a másik pedig, hogy a táblákat elláttam angol nyelvű elnevezésekkel. Álljunk is itt meg egy pillanatra. Miért fontos adatmodell tervezéssel foglalkoznunk, miért fontos az adatmodell? Ugye az Excel táblában egy kétdimenziós, gyakorlatilag végtelennek tekinthető táblában tárolhatjuk az adatainkat, ugyanakkor, hogyha ezt adatmodellben tesszük, ráadásul egy relációs adatmodellben, akkor sokkal konzisztensebb adatstruktúrához jutunk, ami aztán alapvetően meghatározza az alkalmazásunknak a működését is. Szeretnék erről röviden beszélni, hogy milyen szempontokat is érdemes figyelembe vennünk az adatmodell tervezése során, melynek eredményeképpen majd létrejönnek azok a táblázatok az adatbázisban, amiben az adatainkat tárolni fogjuk. Az egyik ilyen fontos szempont, hogy igyekezzük angol elnevezéssel ellátni magát a táblát, illetve az oszlopoknak a neveit is. Későbbiek során sokkal kevesebb problémánk lesz az ékezetek használata miatt. Ugyanakkor könnyű abba a hibába is belecsúszni, hogy többes számot használunk bizonyos esetekben, vagy mindig egyes szám helyett, például felhasználók, users, jelentkezők, applicants és így tovább, törekedjünk az egyes szám használatára, kerüljük el a foglalt szavak használatát, hiszen az adatbáziskezelő nem fogja megengedni nekünk az adott táblának vagy oszlopnak a létrehozását, hogyha az olyan kulcsszót tartalmaz, ami egyébként magához a programnyelvhez vagy a környezethez tartozik. És ami a leginkább fontos egy relációs adatbázis esetében, hogy használjunk azonosítókat, azon belül is egyedi azonosítókat, elsődleges kulcsokat. Gyakorlatilag, ahogy majd látni fogjuk, az egyedi azonosító, az elsődleges kulcs egy olyan azonosító, ami a táblázatnak az egész sorát azonosítja, és könnyedén tudunk majd erre hivatkozni más táblákból is, illetve majd a felületeken keresztül, amikor szerkeszteni szeretnénk az adatainkat, ezek az azonosítók lesznek azok a kulcsadatok, aminek mentén a módosítást el tudjuk végezni. Fontosnak gondolom még, hogy a táblánkban az azonosító, az elsődleges kulcs mellett jelenjen meg egy-egy olyan oszlop is, ami tartalmazza, hogy ki és mikor hozta létre azt az adott rekordot, azt az adott adatot. Későbbiek során, akár a hibakezelésben ez majd nagy segítségünkre lehet. Az adatbázisban nagyon-nagyon fontos az idegen kulcsoknak a használata, erről is fogok részletesen beszélni. Hadd mutassam be,
hogy a toborzási Excel táblánk alapján én milyen adatmodellt készítettem, az előbb felsorolt megfontolásokat is figyelembe véve. Nekünk a fejlesztés során nem lesz szükségünk ilyen tervező eszközre, ahogy majd látni fogjátok, sokkal egyszerűbben, különböző utasításokkal majd létrehozhatók ezek a táblák az adatbázisban, ahol majd az adatainkat tárolni fogjuk. Viszont az első és nagyon fontos tábla, amit létrehozásra kell, hogy kerüljön, az a pozíciók tábla. Addig, amíg Excelben dolgozunk, vagy dolgozik az ügyintézőnk, egyszerűen egy-egy pozícióhoz tud létrehozni egy-egy Excel másolatot. Ez ugye azzal is fog járni, hogy minden egyes toborzás egy külön Excel táblában vagy egy külön fülön lesz. Nyilván egy alkalmazás esetében ez nem így történik, és mindenképpen szükségünk van egy olyan táblára, ahol a pozíciókat tároljuk, mert egy cég életében a toborzás folyamatos. Amint láthatjátok is, az első adat vagy oszlop a táblánkban az ID, ahol egy kis kulcs is van, ami azt jelenti, hogy ő majd az elsődleges kulcs szerepét fogja betölteni, és ezt számmal szeretnénk megoldani. Aztán itt van ez a Created by mező is, amire hivatkoztam. Ez majd megmondja nekünk, hogy mikor jött létre a rekord, és ki hozta azt létre. Nyilván a pozíciónak van egy neve, és van egy kezdeti és egy végdátuma is, amikor a toborzás megkezdődött, vagy majd később, ahogy lezárult. Erre a pozícióra jelentkezők fognak jelentkezni, ez az applicant tábla. Itt az első 3 oszlopról most már részletesebben nem beszélnék. Ami nagyon fontos, hogy ahogy meg is határoztuk az Excel-es adatmodellünkbe, hogy mi az, ami kötelező adat, és mi az, ami nem kötelező adat, ez majd aztán az adatmodellünkben is megjelenik. Itt not nullként látjátok ezeket ábrázolva. Ez azt jelenti, hogy az adott rekord nem jöhet létre addig, amíg ezek az adatok ki nincsenek töltve, meg nincsenek adva. Mindez már a táblának a szintjén szabályozásra kerül, tehát nem tudunk olyan programot vagy alkalmazást készíteni erre a táblára, ami megengedné, hogy ez az adat ne legyen kitöltve. A jelentkezők táblába megjelenik az English Level ID és az Education Type ID mező is, amiről azt állítottuk, hogy listaelemként szeretnénk kezelni. Tehát listaelemből szeretnénk kiválasztani azt, hogy az angol nyelvtudás az milyen szintű az adott jelentkezőnél, és az adott jelentkezőnek milyen magas a legmagasabb iskolai végzettsége. Az adatmodellben ezt idegen kulcsokkal fogjuk majd elérni, illetve kikényszeríteni, hogy csak is az English Level tábla egy adott sorának az azonosítója kerülhessen be ide a jelentkezőhöz, vagyis az applicanthez. Ugyanez a helyzet a legmagasabb képzettség típusával is. Tehát van egy olyan táblánk is, ahol az angol nyelv legmagasabb szintjeit tároljuk, a képzésnek a típusát, és aztán létre kellett hoznunk egy pozícióra jelentkezés táblát is, hogy az Excel táblánkba ezt definiáltuk. Gyakorlatilag ez a tábla fogja tartalmazni a kapcsolatot maga a pozíció és a jelentkező között. Tehát ebben az adatmodellben majd lehetőség lesz arra is, hogy egy adott jelentkező akár több pozícióra is jelentkezzen, hiszen ez a kapcsolótábla többféle kapcsolat leírását teszi lehetővé. Ide került be a jelentkezésnek a forrása is, ami szintén idegen kulccsal hivatkozik a jelentkezés vagy application source táblára. Itt a különböző jelentkezési csatornákat fogjuk tudni majd felsorolni, úgy mint LinkedIn vagy profession.hu, személyes ajánlás, e-mail honlap és így tovább. A többi olyan adat, ami szintén a jelentkezéshez tartozik, ebben a táblában kerül elhelyezésre, hiszen az ő legmagasabb végzettségért kapott pontszám az lehet, hogy későbbiekben változni fog egy másik pozíciónak az esetében, ezért minden egyes jelentkezésnél ezt külön érdemes tárolni. Amit viszont nem érdemes tárolnunk, az összpontszámot, ami ugye majd a kiértékelés eredményeképpen fog előállni, hiszen ez egy számított adat, a számított adatokat pedig nem tároljuk le az adatbázisban. Nagyon-nagyon fontos, hogy olyan adatmodellt készítsünk, ahol minden adat csak egyszer szerepel és a helyén szerepel. Tehát nem lehet redundancia a kapott eredményben. És mivel az összpontszám számítható, ezért nem tároljuk le külön, hanem majd, amikor arra szükség van, mindig kiszámolja a rendszer. Fontos szerepet kap a jelentkezések folyamán a státusztábla. Ha emlékeztek rá, az előző részekben bemutatásra került az a folyamat, amin gyakorlatilag keresztül megy minden jelentkező. Itt láthatjuk a különböző státuszokat, amiket fölvehet a jelentkező jelentkezési folyamat során, és ebben a folyamatban célszerű ezeket a státuszokat külön-külön is letárolnunk,
Így az ügyintéző tudni fogja, hogy mikor történt a jelentkezés, mikor volt előszűrés alatt, mikor lett a teszt kiküldve, nyilván mikor válaszolta meg azt, és mikor adtunk neki ajánlatot, és így tovább. Ezt a célt támogatja a státusztábla, ahol természetesen minden státusznak van egy neve vagy típusa, erre szintén külön táblát hoztunk létre, ahogy az Excelünkbe gyakorlatilag a státusznál jelöltük is, hogy listaként kívánjuk a státuszokat használni. Ennek az az óriási előnye, például az Excel táblához képest, hogy csak előre definiált státuszokat vehet föl a jelentkező, amire aztán majd jó riportokat fogunk tudni készíteni. Ezek a státuszok pedig a folyamat specifikációban már rögzítésre kerültek. A státuszhoz természetesen tartozik a jelentkezés azonosítója, ami nem összetévesztendő a jelentkező azonosítójával, hiszen nem a jelentkezőnek lesz egy státusza, hanem a jelentkezésnek lesz egy státusza, ami arra az adott pozícióra érkezett. Ennek a jelentkezési folyamatnak viszont bármennyi státusza tud lenni ebbe a táblába, ahol dátum alapján tudni fogjuk, hogy mikor következett be, vagy mikor fog bekövetkezni az adott státusz. Ezt a célt szolgálja az SDT oszlop, ami dátum típusú és kötelező adat. Nyilván egy előszűrés megtörtént esetében ez az aktuális dátumot fogja megkapni, de mondjuk egy interjú megbeszélésé kapcsán ez egy jövőbeli dátum is lehet. A Staff ID 1-2 tábla az gyakorlatilag a vállalatunk vagy cégünk felhasználóira mutat. A staff táblába tároljuk egyelőre csak a nevét és az e-mail címét mindazoknak a belső kollégáknak, dolgozóknak, akik majd jogosultságot kapnak ehhez az alkalmazáshoz, és közülük fog majd kikerülni az a személy is, vagy azok a személyek is, itt most 2 ilyen személyre is van lehetőség, aki az interjúztatást elvégzi. A kommentmezőbe az ügyintéző pedig bármilyen megjegyzést tud majd fűzni az interjúztatás során, történjen az személyesen vagy telefonon keresztül. Ez lenne tehát az adatmodellünk, ahol majd szeretnénk elhelyezni mindazokat az adatokat, amit eddig Excel táblában vezettünk a toborzási folyamat során. Azért fontos, hogy ezek a relációk és ezek a kapcsolatok jól felépítésre kerüljenek, mert ezek majd alapvetően meghatározzák a működésünket, a folyamatunkat, és azt, hogy hogyan történik a toborzási folyamat, milyen lehetőségei lesznek az ügyintézőnek ebben az alkalmazásban. Hogyha tudjuk, hogy milyen táblákat szeretnénk létrehozni, milyen adattartalommal, adattípussal, kötelezőséggel, kulcsokkal, akkor nincs más hátra, mint ezeket a táblákat létre kell hoznunk az adatbázisban. Ezt a legegyszerűbben egy SQL utasítás segítségével tehetjük meg, amit itt a képernyőn most láthattok. Mélységeiben nem szeretnék ebben a videósorozatban belemenni az SQL-nek a rejtelmeibe. A videó leírásában találtok majd erre vonatkozó linkeket, ahol egy másik csatornán elég részletesen elmagyarázom az SQL nyelvnek a használatát és a működését. Itt elegendő annyit tudnunk, vagy megértenünk, hogy egy utasítással létrehozzuk a táblát, definiáljuk az egyes mezőket, azoknak az adattípusát. Az Oracle-be a dátum az dátumtípusú, a szám számtípusú, és a karaktertípusú mezőket pedig varkar 2-vel jelöljük, ahol egy host is definiálnunk kell. Megadhatjuk, hogy melyik lesz az elsődleges kulcsunk a táblába, ilyen csak egy lehet, illetve melyik adat lesz kötelező. Ez tehát az egyik módszer, ahogy létre tudjuk hozni a táblát az adatbázisunkban. Ezt a Create Table utasítást az Apex-ben az SQL Workshop SQL Command részen begépelve, egyébként a ChatGPT is nagy segítség lehet abban, hogy ezt az utasítást létrehozzuk, vagy legeneráljuk, ide bemásolva, lefuttatva gyakorlatilag létrehozhatjuk a táblánkat. Van más lehetőségünk is, SQL scriptként is föltölthetünk akár több utasítást, akár az összes táblának a létrehozó utasítását is, amit aztán meg tudunk futtatni. De természetesen az Apex egy low-code fejlesztő eszköz, ezért lehetőségünk van arra is, hogy az Object Browserbe gyakorlatilag deklaratív módon létrehozzuk magát a táblát. Ilyenkor nem kell SQL utasításokkal bajlódnunk vagy foglalkoznunk, egyszerűen adunk a táblánknak egy nevet, és elkezdjük fölvenni az oszlopokat a táblában, ahol meg kell adnunk a nevét, az adatnak a típusát, és így tovább. Varkar 2 esetén a host is kell definiálni.
és közben láthatjuk azt az SQL utasítást is, ami egyébként megszületik, és aztán a Create Table gombra nyomva a tábla is létre fog jönni. Az adatmodell létrehozása során a másik nagyon fontos dolog, ahogy említettem is, a kulcsoknak a létrehozása, vagy a kulcsoknak a definiálása. Ezt is SQL utasítással tudjuk a legegyszerűbben megtenni. A szintaktika a következő. Az alter table kulcs szó után meg kell adnunk, hogy melyik táblához szeretnénk idegen kulcsot rendelni, azaz melyik táblánk fog hivatkozni valamelyik másik táblának az elsődleges kulcsára. Ugye esetünkben, vagy ebben a példában az applicantről van szó, ahol az angol tudásnak a szintjét szeretnénk egy másik tábla elemeiből venni. Ennek a parancsnak a kiadásával azt fogjuk elérni, hogy ide csak olyan azonosító fog tudni bekerülni, ami az English level táblában a primary key. Ezáltal jól le tudjuk majd szabályozni azt az értékkészletet, amiből választva a megfelelő érték bekerül a jelentkezőhöz. Természetesen ezt az utasítást is az SQL Workshop command parancsorába beírhatjuk, és létre fog jönni az idegen kulcs, de eljárhatunk deklaratív módon is, szintén az Object Browseren keresztül. Mint látható, én itt már létrehoztam előre ezeket a táblákat, amiket az adatmodell tartalmaz, de bármelyik oszlopra kattintva létrehozhatunk idegen kulcsot. Miután kiválasztottuk az oszlopnevet, a constraintek között, ami gyakorlatilag megszorítást jelent, hozhatunk létre újat. Itt definiáljuk, hogy melyik tábláról van szó, mi legyen a constraintnek a neve, mi legyen a constraintnek vagy a megszorításnak a típusa, és ha idegen kulcsot választunk, akkor rögtön választhatóvá válik, hogy melyik táblának, melyik oszlopára szeretnénk majd mutatni ezzel az idegen kulccsal. Szintén az adatmodell létrehozásához tartozó nagyon fontos dolog, hogy hozzunk létre szekvenciákat. Említettem, hogy a relációs adatbázisunkban minden tábla első oszlopa egy elsődleges kulcs lesz, ami gyakorlatilag egy szám, célszerűen egy futósorszám, ami majd azonosítja a táblázatunknak a sorait. Ezt hívjuk szekvenciának. Ez az Oracle adatbázisban egy olyan objektum, amitől mindig tudunk elkérni újabb és újabb sorszámokat, de sohasem fogja ugyanazt a sorszámot kétszer ideadni. Nagyon fontos, hogy amikor majd a táblázatunkba sorokat szúrunk be, akkor ne nekünk kelljen ezeket a számokat kitalálni, erre a célra hozzuk létre a szekvenciát. A szekvencia létrehozása ezzel az egyszerű SQL utasítással történik, próbáljuk is ki. Természetesen deklaratív úton is létrehozhattam volna ezt a szekvenciát. Create sequence SQ próba. Létre is jött a szekvencia, amit egyébként itt meg is találhatunk a szekvenciák között, és a működését is egyszerűen kipróbálhatjuk. Select SQ próba next val from dual utasítással. Látható, hogy egy értéket ad vissza, de akárhányszor lefutatom ezt az utasítást, mindig a következő sorszámot adja vissza. Ahhoz, hogy a táblázatunknak az első három oszlopát, azaz az elsődleges kulcsot, a létrehozást és a létrehozót ne kelljen minden egyes esetben valamilyen módon kitöltenünk vagy értéket adnunk neki, ezért triggert használunk, triggert alkalmazunk. A trigger az egy olyan objektum az adatbázisban, amely a táblán elvégzett művelet hatására lefuttat egy programkódot. Az SQL videósorozatomban a DML utasításokról részletesen is beszélek, alapvetően ez alatt az update, insert, delete, azaz a frissítés vagy változtatás, a sorbeszúrás és a törlés műveleteket értjük. Mindegyikhez köthetünk triggert, és mindegyikhez köthetünk egy olyan programkódot, esetünkben az insert utasításhoz, hogy amikor egy új sor kerül a táblánkban, akkor ez az ID, ami az elsődleges kulcs, automatikusan kérjen egy következő értéket a szekvenciától, illetve töltse ki a létrehozás és a létrehozónak az adatait. Tehát itt látható a trigger utasítás, amit szintén megadhatunk a command utasításba, illetve deklaratívan az Object Browserbe is létre lehet ezeket hozni. A new kulcsszóval hivatkozunk az újonnan beszúrandó rekordra, annak is az ID oszlopára, ahol azt kérjük, hogy a
applikant szekvenciának a következő értéke automatikusan kerüljön be, ugyanúgy a létrehozás, illetve a létrehozóhoz is alapból értéket tudunk rendelni. Itt a létrehozónál ez a függvény az Apex alkalmazásba éppen bejelentkezett felhasználónak az azonosítóját adja vissza. Tehát elkészült az adatmodellünk, és készen állunk arra, hogy elkezdjük az alkalmazásunk oldalait, funkcióit ezekre a táblákra építve létrehozni. Természetesen ez már egy látványosabb része lesz a fejlesztési folyamatnak, de hangsúlyozni szeretném még egyszer, hogy nem tudunk jó alkalmazást készíteni akkor, hogyha nem készítünk jó adatmodellt, hogyha nem ismerjük azokat a szempontokat, amelyek szükségesek ahhoz, hogy minden adat egy helyen szerepeljen az adatbázisunkban, és csak egyszer szerepeljen az adatbázisunkban. Gyakorlatilag ez a tudás, vagy ez a feladat jelenti az adatmodell szerkesztését, tervezését, és aztán némi technikai tudásra van még szükségünk ahhoz, hogy ezek a táblák a megfelelő módon kulcsokkal és triggerekkel létrejöjjenek az adatbázisban. Itt már majd később lehetőségünk nyílik arra is, hogy migráljuk az adatainkat, tehát az alkalmazásunk egy ne teljesen üres állapotban jöjjön létre és induljon el, vagy adjuk át felhasználásra, hanem a múltat a korábbi Excel táblákból is összegyűjtsük az adatainkat, és bemigráljuk ezeket az újonnan létrehozott tábláinkba, hogy az alkalmazásunkban a múltbeli pozíciókra való toborzás adatai, eseményei is látszanak, aminek különösen azért van nagy előnye, mert erre aztán riportokat, trendeket tudunk építeni már most, nem pedig csak a jövőben, miután már jó pár pozíciónak a toborzása lezajlott ebben az Apex alkalmazásban. A következő részben bemutatom, hogy hogyan tudsz te is egy saját Apex fejlesztői környezetre szert tenni, akár ingyenesen is, és hogyan tudod az eddig itt bemutatott lépéseket végrehajtani, hogy aztán annak megfelelően hoz létre, vagy fejleszt tovább a saját alkalmazásodat, ami leginkább szolgálja az üzleti céljaidat.